Pakson a Pákolici Istvánvárosi Könyvtárban már minden szolgáltatás igénybe vehető a másfél méter védőtávolság betartása és a maszkviselése mellett. A visszavett könyvekre 3 nap karantén vár, ezután kerülnek csak vissza a forgalomba. Az otthonról végzett munka alatt nem szenvedett csorbát a tevékenység, a háttérmunka folyamatosan zajlott, mondta Takács Gyula. A kollégák különféle területen folyamatosan dolgoztak, akár a bibliográfiai rekordok javítását tekintjük, akár a különböző statisztikai adatoknak az összesítése, akár a pályázatírással kapcsolatban mindig volt annyi feladat, hogy mire most kinyitunk, az olvasók számára nyilvános szolgáltatások mellett ugyanúgy tudjuk folytatni tevékenységünket, mint előtte. Ilyen szempontból szerencsések voltunk, és azt is mondhatom, hogy a magyar könyvtári szakma is úgy tűnik, hogy a kezdeti nehézségek ellenére nagyon jól meg tudta találni azokat a pontokat, meg a lehetőségeket, amivel ebben a megváltozott helyzetben meg tudja egy kicsit mutatni magát, és tudta az olvasókat szolgálni. Úgyhogy tulajdonképpen a legfontosabb tevékenységünk otthon is az volt, hogy egy kaput tudjunk nyitni a világra, és részben, kisebb részben saját kezdeményezésekkel, nagyobb részben pedig azoknak a könyvtári, kulturális, közművelődési intézményeknek a kezdeményezéseivel, programjaival, amivel készültek, ezeket szerettük volna átcsatornázni az olvasóknak, meg az érdeklődőknek, és ezt szeretnénk a továbbiakban is folytatni, mert azt reméljük, és részben azt is tapasztaljuk, hogy az intézmények a továbbiakban is igyekeznek egyre jobban élni az online tér adta lehetőségekkel. A nyár az uborka szezon általában a könyvtár életében, ilyenkor már megszokott programjai közül a strandkönyvtár és az olvasóterasz elmarad az idei nyáron. Jelen helyzetben kicsit visszafogottabbak lesznek a következő hónapokban, de augusztustól 3 programmal is készülnek, melyel szeretnék becsalogatni az embereket a könyvtárba Pakson. Az augusztus 20-ai rendezvény sorozatra szeretnénk készülni egy kicsit nagyobb dobással, egy kicsit érdekesebb rendezvénnyel, azt követően pedig a városnapján szeretnénk igazán megmutatni azt az újítást, amin elég sokat dolgoztunk az elmúlt időszakban, és lesz még egy nyári szokásos családi napunk is, amelyet szeptemberben szeretnénk megtartani, és ez a 3 program lenne a közeljövőben az, amivel szeretnénk visszacsalogatni és újra becsalogatni a könyvtári térbe az olvasókat, de sajnos megállapítható, hogy nem leszünk a nyári hónapokban annyira aktívak, mint ahogy ez korábban akár tapasztalható volt. Részben azért, mert például nyitvatartás mellett a leltározási munkákat szeretnénk elvégezni, illetve tekintettel arra, hogy 10 hétig zárva volt a könyvtár, így nem tervezünk hosszabb zárvatartást a nyári időszakban, csak annyit, amennyit a felújítási munkálatok feltétlenül indokolnak, és emiatt az olvasóink folyamatosan betérhetnek hozzánk. A dombóvári Földi István Könyvtár és Helytörténeti Gyűjtemény a kormányrendelete alapján a minisztériumi ajánlásokat és a nemzetközi példákat figyelembe véve alakította ki az újranyitás feltételeit. Ez a szabályozás vonatkozik minden könyvtár használóra. A kölcsönzés, dokumentumok kölcsönzése és visszavétele az érvényben van. Helyben használatra, olvasásra, folyiratkölcsönzésre jelenleg még nincs lehetőség. Hát a fertőtlenítő és a maszk használata pedig kötelező. A visszahozott könyveket 72 órára karanténba helyezzük, ezután válik az olvasóknak újból kölcsönözhetővé. A késedelmi díjakat július 31-éig elengedjük. Lehet olvasóegyet hosszabbítani, tehát új beiratkozókat is várunk, de ezeknek az anyagi vonzatát majd későbbiekben intézzük. Olyan is van, aki csak visszahozná a nála lévő könyveket, az megteheti, hogy csak a portán adja le, tehát nem is kell bejönni a kölcsönzőbe. Szekszárdon az Íj és Gyula megyei könyvtárban a megnyitás óta megnőtt a forgalom, folyamatosan érkeznek a látogatók és cserélik a könyveket. A szabályok értelmében ma még nem lehet helyben olvasni, viszont nagyon sokan vágytak már arra, hogy hazavihessék kedvenc kiadványukat.
sorszámot osztogatunk a bejáratnál, úgyhogy az a fajta dömping, hogy egyszerre beözöllik sok ember a könyvtárban, nincsen, mert nem engedjük be őket. Lenne rá igény, azt én látjuk, de reméljük, hogy megérti mindenki, hogy azért vigyázzunk. Azt tudjuk, hogy a papíron megmaradt legalább 2-3 napig a vírusfertőzés, bármikor, bárkivel történhet ilyen, ezért szétválasztjuk könyvek visszahozatalát a kölcsönzéstől, külön az udvarban egy raktárban kialakított karanténban tároljuk a könyveket egy hétig, biztonságosan, és csak utána hozzuk vissza a kölcsönözhetővételébe újra őket. És innét csak azokat a könyveket engedjük ki, amik már biztosan tudjuk, hogy nálunk voltak, fertőtlenítettek, biztonságosak. Mindig a tegnapi újság a legfelöslegesebb dolog, ezt szokták mondani. Most már 3 hónapja nem láttak emberek heti lapokat, magazinokat, képeslapokat. Ezeknek a kölcsönzését próbáljuk megteremteni, hogy addig, amíg nem tudjuk a második fázisban az olvasóteret is kinyitni az olvasók számára, addig legalább kölcsönözhessék, legalább így hasznosuljon az újság. Ezt a fajta gyakorlatot, amit mi magunknak kialakítottuk, ezt ajánljuk, ezt tanácsoljuk az általunk kezelt 97 kistelepülési könyvtárnak a megyében, tehát, hogy óvatosan nyissanak, nem lehet mindent csinálni még, próbálják még karanténba tartani a könyveket, és minden egészségügyi korlátozás az még életben van, tehát a 1,5 méter távolság, a maszk használata, tehát ezek a körülmények azok még életben vannak, tehát ennek figyelembevételével szabad csak elindítani a könyvtárnyitását.